Na hát sziasztok újra! Most, hogy megvolt az éves ellenőrzés, még tartozom egy résszel, amennyibe is került a kis szigetüzemű napelemes rendszer videóval, úgyhogy most nézzük is meg az akkumulátort, hogy mennyibe került. Direkt hagytam ezt az utolsó részre, mert hát ezt egy kicsit bonyolultabb volt visszanézni, hogy mi mennyibe került. Lehet, hogy nem is teljesen reálisak már ezek az árak, de azért úgy nagyjából sikerült utána nézni, úgyhogy nézzük is meg. Óvatosan leveszem a tetejét megint, és jól félre rakom a tetejét, hogy nehogy eldőlhessen akár bele. És megpróbálom úgy, hogy először a legolcsóbb dolgokat fogom elmondani, és utána a drágább dolgokat. Nekem is van egy kis puskám, mert annyi alkatrészből áll. Ugye a vasanyagot és a házanyagát azt már vettük az egyik videóban, tehát igazából ebbe, ami vasanyag került a szerkezet, ugye a hordószerkezet, hát tulajdonképpen egy keret, az igazából 9000 forint, ha valaki nagyon kíváncsi rá, de ez már volt számolva, úgyhogy ezt most nem számoljuk bele. Először is nézzük a hordfület, ami itt látható. Ugye ez egy rugós hangfal hordfül. Ezeknek a hordfüleknek a darabja 2790 forint, van ugye egy elől, egy hátul. Ugye azt nem szoktátok a hátulját látni, mert ott nincsen semmi érdekes igazából. Ez a két darab összesen 5580 forintba került. Szerintem ez egy nagyon jó ár érte. Ugye van két darab repülő stílusú kapcsoló, ami ugye a kék a kijelzőt kapcsolja, a piros pedig a fűtést, de ugye nem került kívülre az akkumulátor, ahogy elsődlegesen volt tervezve, ezért igazából így nincs is használva a fűtés. Ezek összességében 4000 forint, tehát darabja 2000 forint volt, de a kettő együtt 4000 forint. Van ugye 4 darab akkumulátor csatlakozó, ezek 8 mm-es, tényleg rézvezető résszel ellátott, beépíthető akkumulátorcsatlakozók, ugye kézzel meghúzható anyával. Ezekre ugye nagyon kell figyelni, hogy mindig rendesen meg legyen húzva, hogy az érintkezés jó legyen. Ugye a 4 darab nekem összességében, hát darabja 1750 forint volt, de a 4 darab összesen 7000 forintba került, úgyhogy ez is szerintem nagyon jó áron lett beszerezve, mert igazából darabjáért 1750 forint az nem sok. Aztán ugye van a bekapcsoló gomb itt a kijelző alatt és az érintő kijelző. Ezek külföldről érkeztek, mert csak ott volt raktáron, azt hiszem Dániából, de lehet, hogy ez is Lengyelországból már nem annyira lényeges, mert most már ezt is olcsóbban lehet beszerezni itthon is, és sok helyről is. Ez itthon csak a kijelző lett volna az itthoni nagy elbetűsnél, 37 000 lett volna, de én 31.182 forintért szállítással együtt megjött több országon keresztül 3 nap alatt. Úgyhogy ez akkoriban, olyan másfél évvel ezelőtt ez nagyon jó árnak számított. Ugye be van építve az akkumulátor belsejébe egy olyan, hogy JKBMS RS485 adapter modul. Ez lengyel beszerzés, és 13 euró volt maga az eszköz, és 24 euró volt a szállítás. Úgyhogy ezt sem találtam akkor máshol, de ezt most már itthon is be lehet szerezni 5000 forintért, de én akkor 14.060 forintért tudtam beszerezni. Sajnos. Van egy olyan, ugye a kommunikáció kinti oldalán, tehát ugye már nem a akkumulátor belsejébe, hanem a kivezetés után,
hogy ipari RS485 USB átalakító, ezt 8 és 15 ezer forintért is be lehet szerezni a kettő között valahol, ezért én 10 000 forintot írtam, és ezért személyesen mentem el talán, ezért nem is írtam szállítást, úgyhogy ez az ipari RS485 USB átalakítóra 10 000 forintot írtam fel. A JKBMS az egy itthoni beszerzés, méghozzá egy B1A8-es 20P típus jelű verzió, ugye 1 amperes aktív ballansszal rendelkezik, ezért is személyesen tudtam elmenni, úgyhogy erre se írtam szállítási költséget. Maga a BMS 33.205 forint volt. Aztán nézzük most az epoxi lemezeket. Kiegészítésként utólag kellett vegyek 2 darab Carbotec epoxi lemezt, ami 150x305 mm, 0,5 mm vastag. Ez a 2 darab volt 12.980 forint, és az első epoxi gyanta szigetelő lap az 21x30 cm 0,5 mm volt, 4 darabos készlet, ebből 2 csomag lett vásárolva, azok voltak, de azok rosszabb minőségűek is, tegyem hozzá, tehát tele volt beégéssel, foltokkal, hát elég csúnyán nézett ki, de végül is ez került a cellák közé, ezek is, ez a 2 csomag volt 8000 forint, úgyhogy csak az epoxi szigetelő elválasztó lapok voltak olyan 20 000 forintba, 21 000-be. Na most már mindegy, benne van, az a lényeg. És az adatkommunikációhoz visszatérve egy kicsit, egy RIN AV RJ45 átmenő panelcsatlakozó IP65 védettségű fekete krómozott D-házas RJ45 kivezetést alkalmaztam. Ez 2000 forint volt, ezért is személyesen mentem el. Ugye mivel hogy arra volt tervezve elsődlegesen az akkumulátor, hogy hűvös helyen lesz tárolva, ezért egy fűtőfólia is beépítésre került, ami egy öntapadó fűtőfólia 24 volt per DC per AC, 50 watt, IPX4-es, 408x310 mm. Ez azóta drágább lett, érdekes mód. Ez 17.990 forintba került, és amin maga a fűtőfólia van, az egy alumínium anyarács, ez a méhészetből sikerült találni ezt az ötletet, hogy esetleg erre rakom a fűtőfóliát, és ez így pont jó, mert van 1 centi körülbelül a cellák alja és a fűtőfólia között, ez 3000 forint volt szállítással együtt, és maga, ami a fűtést szabályozza, ez egy 24 voltos termosztát, ami pont annyit tud átengedni, annyit áramerősséget visel el, amennyit a fűtőfólia felvesz. Ez 3000 forinttal számoltam, ezért is személyesen mentem el. És maguk a cellák, azokat direkt hagytam a végére. Ugye először én is azt gondoltam, hogy 24 voltos rendszerhez nekem elég lesz 8 darab, az is 2,5 kW. Aztán elkezdtem számolni, hogy 2,5 kW mennyire elég, milyen felhasználásra és mennyi erőtartaléka lesz így a rendszernek. Úgyhogy 2 hónap múlva megvette a másik 8 darab cellát is, ugye így összesen 16 darab cella van 8-es 2P elrendezésben. Ami, aki nem tudná, azt jelenti, hogy 8 darab cella sorba van kötve, és ebből 2 sor egymással párhuzamba van kötve, ezért hívjuk 8-as 2P-nek. Így ugye jócskán meghaladja az 5,2 kWh-t, de azért mondom én csak 5 kWh-snak az akkumulátort, mert nagyon kímélő beállításokkal van a BMS beállítva, tehát nincs agyonmerítve se, meg agyon töltve se, tehát nagyon kíméljük, és így is hozza az 5 kWh-t, úgyhogy teljesen jó nekem ez a kímélő beállítás. Tehát maga a 16 darab cella
240 000 forintba került összességébe, de ezt se egyszerre vettem meg, kellett spórolni a második adagra, de most már itt van, működik, és 1 éve tökéletesen teszi a dolgát. Ahogy azt a ellenőrzős videóban is láthattátok, nincsen puffadás, tehát egyik cella se puffadt meg, egyik érintkező felület sem lazult meg, úgyhogy szerintem ez így nagyon jól működik. Igaz, nem szép belülről, de hát azért vannak az oldalsó rugdosok, és oldalfalak, tető, hogy ne essessen bele semmi, hogy ne tudjam fölrúgni, ne tudjuk fölrúgni. Ez így azért egy eléggé biztonságosan van szerintem megcsinálva. Úgyhogy majd egy összegző részben összeadjuk az összes összeget, de ez most így 391.997 forintba került nekem. Cakkunk pak az akkumulátor, ugye tegyük hozzá, akkoriban még ilyen pici házak nem voltak, most már azt is lehet venni, de nekem a házikó azt sikerült megcsinálnom 30 000 forintból, és ebben már benne volna a hegesztőgép is. A gyári házakat meg, hát én nem igazán láttam, talán 60 000 forint volt a legolcsóbb, úgyhogy én féláron meg tudtam csinálni magamnak. Én ezt így gondolom, hogy sokkal jobban megérős, és jobban terhelhető, mint a most gyári akkumulátorok, amik 24 voltosak, mert azok általában, hát én szerintem 50 amper körül a legtöbb az letilt, a pláne amit 24 voltosnál lehet venni, 100 amperórás, ez így ugye 210 amperóra, de én a BMS-be csak 200 amperórát állítottam be, pontosan a kímélő beállítás miatt, és ezt így 100 amperrel is lehet terhelni, mert akkor is csak 0,5 C a terhelése, mert ugye az a kapacitás fele, és a C érték a kapacitás alapján kerül kiszámításra, de így nagyjából 100 amperrel terhelhető. Tehát soronként 50 amperrel. Úgyhogy, hogyha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, esetleg, ha még nem tetted meg, akkor iratkozzál fel. És köszönöm a figyelmet, sziasztok!